Együtt, össze. Together. Együtt, össze. Together. Érezni. To feel. Érezni. To feel. Keresni valamit. To look for something. Keresni valamit. To look for something. Harmadik. Third. Harmadik. Third. Állam. State. Állam. State. Jelentős. Significant. Jelentős. Significant. Terv. Plan. Terv. Plan. Lépni. To step. Lépni. To step. Hír, hírek. News. Hír, hírek. News. Megoldás. Solution. Megoldás. Solution. Együtt, össze. Together. Együtt, össze. Together. Érezni. To feel. Érezni. To feel. Keresni valamit. To look for something. Keresni valamit. To look for something. Harmadik. Third. Harmadik. Third. Állam. State. Állam. State. Jelentős. Significant. Jelentős. Significant. Terv. Plan. Terv. Plan. Lépni. To step. Lépni. To step. Hír, hírek. News. Hír, hírek. News. Megoldás. Solution. Megoldás. Solution. Együtt, össze. Together. Együtt, össze. Together. Érezni. To feel. Érezni. To feel. Keresni valamit. To look for something. Keresni valamit. To look for something. Harmadik. Third. Harmadik. Third. Állam. State. Állam. State. Jelentős. Significant. Jelentős. Significant. Terv. Plan. Terv. Plan. Lépni. To step. Lépni. To step. Hír, hírek. News. Hír, hírek. News. Megoldás. Solution. Megoldás. Solution. Együtt, össze. Together. Együtt, össze. Together. Érezni. To feel. Érezni. To feel.
Keresni valamit. To look for something. Keresni valamit. To look for something. Harmadik. Third. Harmadik. Third. Állam. State. Állam. State. Jelentős. Significant. Jelentős. Significant. Terv. Plan. Terv. Plan. Lépni. To step. Lépni. To step. Hír, hírek. News. Hír, hírek. News. Megoldás. Solution. Megoldás. Solution.